Na sziasztok srácok, itt Zsomac, köszöntök mindenkit egy újabb vlogban, és már foglak titeket vinni egy nagyon király koncertre, és a szlovák hegyekbe snowboardozni. Nos, és itt vagyunk március 14-én a Deák Ferenc téren, az akváriumnál, ahol el fogok menni egy dubstepper rhythm koncertre a Next Level szervezésében. Az ő pólójuk van amúgy rajtam, és elhoztak Magyarországra három külföldi előadót, a Barely Alive-ot, a Virtual Riot-ot és a Phase One-t, és kaptam tőlük egy lehetőséget, hogy bemehetek a backstage-be és ott vehetek fel felvételeket, úgyhogy már nagyon izgatott vagyok, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez a koncert, úgyhogy este folytatjuk! Nos, hát itt járkálunk, sétálgatunk a Deákon, és találkoztunk pár sráccal, akik nagyon királyos slacklinoznak, úgyhogy nézzétek meg, hogy ők mit tolnak, ha már én nem tudok semmit azon kívül csinálni, hogy rajta ülök. De leesni le tudok. De leesni le tudok. Na srácok, eltelt már pár óra azóta, hogy itt voltam ma utoljára, de megint itt vagyok a Deák Ferenc téren, ugye nem sokára kezdődik a koncert, de még drónozok egyet gyorsan, és már nagyon izgatott vagyok, úristen, hogy milyen lesz ez a koncert, és még soha életemben nem voltam sötétben, és már nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a backstage, úristen. Még megvárjuk a Vivit, akivel fogok bemenni, és utána megjött, bemegyünk! És nagyon kérdez, ott leszünk egész este, valamint amiről még nem beszéltem nektek srácok, az, hogy mi lesz az este után, és hogy lesz a holnap. Ugyanis, ami nagyon vicces lesz, az az, hogy 4.30-ig itt vagyok, 4.30-ra jönnek értem, és utána alszok a kocsiban, és megyünk Szlovákiába, és holnap 9-től már snowboardozni fogunk a sípályán Szlovákiában. Úgyhogy nagyon vicces lesz, és nem tudom, hogy hogyan fog menni. Kicsit félek őszintén. Na de mindegy, majd meglátjuk, szerintem király lesz. Én már nagyon várom, úristen, nagyon kíváncsi vagyok a koncertre. Úgyhogy nem is beszélek már tovább. Ben vagyunk a backstage-ben, nem tudom mennyire hallotok. Most jöttem be, kicsit nem tudom mi történik körülöttem, és nem tudom, hogy mi van, de be fogok menni, és normálisan bulizok egy kicsit, aztán később visszajövök. Úgyhogy szerintem menjünk be, aztán bulizunk egy királyat. Csak ez valami eszméletlen. Na megyünk vissza! A VIP is nagyon király! Nem tudom az előbb mennyi halat szorod belőlem, de ez valami eszméletlen. Ezt nézzétek, srácok.
Valószínűleg itt vannak bent a srácok, de nem akarom őket zavarni, majd látjátok őket úgyis. Ja igen, azt elfelejtettem még mondani, hogy teljesen sold out lett a buli, szóval teltház lesz, mire a külföldi fellépőkben vannak. Most nagyon sokan vannak, Sammy Beats volt az előbb, és most a Double Kick-ek vannak, úgyhogy most őket fogjuk megnézni. Ami a színpadon történik, amikor ott vagy fönt, és látsz ennyi ember tombolni, az valami eszméletlenül király, srácok. De megyünk ki, nem hagyjuk abba, ezt szerintem soha nem fogom megunni. Én visszamegyek, én nem bírom. Úristen, srácok! 23 perc és virtuál rájött. Én már nagyon izgulok, őszintén szólva. Amit a Double-ikrek művelnek, az valami nagyon állat. Nagyon állat, de szerintem kicsit lepihenek, mert... Találjátok is, srácok, hogy kihagyta otthon a másik akkumulátort. Én, de a virtuál rájött van a színpadon, úgyhogy rohanunk. Come on! Down, they're gonna get rid of it.
Mindenki ott van? Srácok, egy fergeteges estén vagyunk túl, reggel 4:30 múlt, csücseregnek a madarak, itt ülök a Deák közepén, és a kamerám lemerült, ezt már a telefonommal rögzítem, mint amúgy pár felvételt, mivel tudni 4K-ban felvenni, ezért ez nem olyan nagy probléma, úgyhogy nagyon fáradt vagyok, semmit nem aludtam még, irány Szlovákiába snowboardozni. Azt hiszem, amikor így egy éjszaka bulizás után haza szoktam menni, akkor nem szoktam körülnézni, de amúgy elég parán néz ki a óriás kerék kivilágítatlanul, meg hogy a Deák Ferenc tér közepén tényleg csicseregnek a madarak, ez nagyon furi nekem, de tök jó, és tök kellemes. Úgyhogy várunk a többiekre, aztán most már tényleg menjünk Szlovákiába snowboardozni, én pedig tényleg óriásit fogok aludni. És amúgy összegzésképpen valami eszméletlenül királyra éreztem magamat, alapból a buli is nagyon jó volt, a felépők is nagyon jók voltak, és így, hogy a backstage-be bemehettem, mert nincsenek rá szavak. Én ennyire jól még nem éreztem magam bulin. Nagyon-nagyon köszönöm szépen a Next Levelnek, nagyon-nagyon jó fejek voltak, és úgy láttam, hogy tetszett nekik az előző videóm, úgyhogy remélem, hogy ez is tetszeni fog. Nagyon igyekszem majd vele. Úgyhogy ez volt a második alkalom, de szerintem nem az utolsó, srácok. Nem sem érem. Nagyon fáradt vagyok, de azért remélem fogok tudni aludni, mert előfordulhat, hogy nem. Na srácok, hát sikerült a kocsiban aludnom egy ilyen 3-4 órát körülbelül, és utána pedig egy nagyon-nagyon-nagyon királyt snowboardoztunk, királyt ettünk, 2 éve nem snowboardoztam amúgy, de szerintem tök jól ment, és már túl vagyunk a napon, már itt vagyunk a szálláson, és úgy gondoltam, hogy első nap, amikor ugye 2 éve nem álltam snowboardon, és nem akarom, meg ugye nem aludtam sokat, nem akarok kockáztatni, nem akarok még videózni is, úgyhogy a mai napról nem készült éppen ezért felvétel, viszont holnap már magammal viszlek titeket, és amúgy meglepően nem voltam annyira fáradt, mint gondoltam, hogy leszek, tehát hogy ennek tökre örülök. Ó, Levi! Cső! Szia! Tus! Vizusász. Room tour van. Mutasd be a szobátokat. Gyönyörű. Ez a rendnáló. Amúgy őszintén fogalmam sincs, hol vagyunk. Elvileg 10 km-re a sípályától. Sőt, még azt sem mondtam el, hogy hova jöttünk Szlovákiába, várjatok. Hopokba snowboardozunk, de mindjárt elmondom, hogy
mi hol vagyunk, mert fogalmam sincs. Paucina Lehota. Még egy csomó mindent szeretnék, van rá még 3 napom, úgyis vasárnap este megyünk haza, snowboardozás után. Most már tényleg ennyi, srácok. Szerintem kidőlök. És alszok. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek, és itt... Wow! És most már nagyon menni kéne. És konkrétan 3 percünk van leérni, és megyünk, és már viszek magammal a kamerát, úgyhogy ti is jöttök velünk, én meg öltözök gyorsan, aztán majd lesz valami. Haligali, sziasztok! Igen, Zsófi! Na, szóval mindegy, tudunk Jastában. Épp egy ilyen nagyon menő kamionos tuszban megyünk felfelé, a hegy tetejére, és onnan le fogunk csúszni a legesleges-legaljára. Igen, amúgy. Itt a... Ő a Zsófi, nézzétek, ő a Zsófi. Sziasztok! Ő meg a Levi, aki itt... Ott bemente. Így menne vagyok. Igen, a 3 snowboardos, most mi nyomjuk így együtt. Helyzet jelentés, nagyon esik a hó. Nagyon-nagyon is, nagyon szörnyű. Hú, srácok, hát ez kemény csúszás volt, nem? Ja, a teteje! A teteje az nagyon-nagyon durva volt, ugyanis konkrétan nem láttunk semmit. De úgy, hogy a pálya szélén és egymáson kívül tényleg nem láttunk semmit. Tényleg semmit. Úgyhogy nagyon para volt, de most felmenjünk a tetejére, most máshol lecsúszunk, ahol valószínűleg ugyanez lesz a helyzet, és kajálunk egy út. Ez sokat segít! Lejöntsél, látni, hogy kell! De király, jó néz ki! Köszönjük, Zsófi! A fiú, aki nem csinál semmit, csak sikítozott, és a Zsófi emelte fel. Kofala. Nem, ez kofala. Majdnem kóla. De nem. Mert ez kofola. Aha, kóstold meg, tessék. Tér az első kort joga. Olyan íze van, mint annak a cukornak. Igen, a karamellás cukornak, ugye? Nem karamellás, ez a... Mi az? Medvecukor. Medvecukor. Ilyet szerintem nem fogok venni. Na, én viszont annyira nem emlékszem az ízére, úgyhogy... Hát nem lesz a kedvencem, de ez is megvan, életemben nem ittam még csopolt kofalát. Szerintem többet nem is fogok. Irány, kalózi! Let's go! Nem olyan para. Nem szóboldog, ezt kitalálom. Jézus, szóval! Ez király volt! Egy újabb nap, egy újabb lehetőség a videózásra, és egy újabb lehetőség, hogy ezek megint veszekedjenek. De mit csináltok? Azt hiszem, kezdenek elfajulni a dolgok itt. Mindegy, szóval helyzetjelentés. A hegy aljánál vagyunk, és már a hegy alján ekkora köd van. Szóval ez nagyon érdekes lesz. És viszont most velünk tart a kis Martinka is. Áron bácsival. Ott van a kisbaba, ott van a kisbaba. Áron megy borddal, ez a bordja, igen. És úgy fogja vinni a kis Martinkát. Erre nagyon kíváncsi leszek. Kis Martinka. Jó lesz szobordozni Áron bácsival? Igen, nagyon jó lesz, igen. Viszont. Már várja. Már várja szóval. Második alkalomja? Vagy igen. Már sokszor is? Nem, második alkalom. Először csak síléccel zúztuk. Hoppá. Igen, és most majd megyünk snowboarddal is. Úristen, srácok, feljöttünk majdnem a tetejére, és itt nincsen köd, hanem a köd az alattunk van. És várjátok, megmutatom. Tehát, hogy így, fókusz. Itt vagyunk. A hegyek csúcsai látszódnak, és nagyon para. Ugye, Zsófi? Nagyon para. Tehát tényleg csak a hegyek csúcsai látszódnak. Nagyon durva, nagyon durva. Ez eszméletlenül király, és nagyon tetszik. Úristen. Nagyon király, csak az, hogy lejjebb megyünk, és ott már nem fogunk semmit látni. Jó, valószínűleg a tetén fogunk csúszkálni, de ezt majd meglátjuk.
Srácok, egy fontos szabály, hogyha elmentek snowboardozni, síelni, nem szabad pályán kívül menni, mert nagyon veszélyes. Van, indulunk. What? Mi van? A vlogért nem fogadhatnál. Én kész vagyok, azt mondta, te elmosogatsz. De én még nem vagyok készen. Most tényleg. Tehát most én mosogattam. Na, várjál. Szóval ma van az utolsó nap, és ugye menjünk snowboardozni, és jelni meg minden, ki mi, és már nem jövünk vissza. Nem jövünk vissza, úgyhogy szépen rendbe kell hagyni a szállást. Szépen el kéne mosogatnom. És én már szépen összepakoltam, és már mindent elpakoltam, és már mindennel kész vagyok, és ők semmit nem pakoltak. Utolsó napon sajnos, ha megyünk haza, nem akarok. Tényleg nem akarok. Olyan jó volt itt ez a 4 nap, nagyon-nagyon tetszett. Egyszerűen maradék még 4 napot, vagy nem tudom, de nagyon jó volt kelek. És tök király ez a kis erdei út. No problem. Hát ő elesett. Én nem tudom, mit akartak amúgy húzatni próbált az egyik a sielős, a snowboardos, a fordítva, nem tudom, nem jött össze. Nem húztam meg. Áron, eltévedtél? Eltévedtél, Áron? Miért? Hát a babakocsival. Ja, rossz helyen vagyok a babakocsival. Igen. Valakivel két deszkával csúszik. Hát, csá. Na. Hát ki van itt? Hát ki van itt? Hát úristen! Hát ki van itt? Hát ki van itt? Jézusom! Nem olesztál ki, nem olesztál. Ja, a kopozzacskot nem olesztál, öreg. Aki jön? Hát ott jön. Hát ki van itt? Na srácok, meg volt az utolsó csúszás is. Most már nem csúszunk többet, sajnos. Én nagyon jól éreztem magamat. Szerintem a srácok is. Jól éreztétek magatokat? Ha? Ez egy kamera? Igen. Most a nézők saját magukat nézik. Nézd. Látod? Saját magukat nézik. Aha. Wow. Wow. És most van egyszer csak. Wow. Oh. És jó volt amúgy? Ah, valami jó volt. Na, még egy kicsit. Zsofi. Milyen volt? Na, jó. Válaszolj a kérdésemre. Szóval kicsit idegesítettél amúgy. Nem tudom, de amúgy jó. Kösz. Szeretlek én is. Na, szóval nagyon jó volt. Vége van a mókának, mára megyünk haza. Remélem, hogy tetszett nektek a vlog. Én nagyon-nagyon élveztem. Szerintem nagyon király volt a koncert. Nagyon jó volt. A snowboardozás írtó király volt. Úgyhogy remélem tetszett nektek ez a videó, ha tetszett, akkor írjátok a kommentbe, hogy szeretnétek még hasonló vlogokat, és csapassatok egy lájkot, iratkozzatok fel, de ezeket már tudjátok, úgyhogy találkozunk legközelebb is, ennyi lettem volna mára, sziasztok! Pályára, mert konkrétan... És fordítsd meg a kamerát, és nézzük az áram fejét!